Na, kicsit jobban utána járva, ez a tengeralattjáró, ez egy orosz tengeralattjáró. Na hát a kirándulás eljutott arra a pontra, hogy leraktam a motort egy hétre, kibéreltem egy kocsit, most éppen Novatóból, a Norbitól igyekszem San Franciscóba, fölveszem Zsifit, akivel együtt fogunk utazni most egy hónapig. Egy hónapig, hülye vagyok, egy hétig, és kocsival fogunk csavarogni. Első úti célunk az lemenni a mexikói határhoz, San Diegohoz. Megyek San Francisco felé, most már sokatszor megyek majd át a Golden Gate hídon, de ami fogadott, az a tök ígérő dugó. És itt most már nincs motorozás, vagy motorral el lehet menni a sorok között. Itt sajnos most ki kell várni a soron. Meglett az új telefon, ez a Blackview. Megpróbáltam ráköltözni, nagyjából minden működik. Természetesen esik az eső. Vagyok messze. Na hát sikerült átvergődni a Golden Gate hídon az eső ellenére. Most San Franciscóba még sikerült találkozni a csapattal, akik akkor indultak, amikor én odaértem, és most a Zsifivel utazgatunk még egy hétig. Itt a bérelt kocsink, egy Ford Fiesta, ami hát a mi gyerekkorunkban még ilyen kis béna kis figyfagy kocsi volt, de igazából ez egy teljesen jó méretű autó. Kényelmes, jó benne a hangrendszer, és most megálltunk kávézni egy Chevron kúton, ahol ugye megmutatom, hogy milyen lehetőségek vannak. Igen, először is ki kell választani, hogy milyen méretű szeretnél. Kicsi, közepes, nagy. Egyébként ez a kicsi. Nem is tudom, hány veszi. Ez a kicsi. Na, tehát itt elkészíted a kávédat, mindenféle ezeket tudsz belerakni, francia, vanília. Hát ezeket így nem kell bemutatnom, viszont ami tetszik nagyon, az az, hogy itt vannak különféle ízesítők. Például karamell, vanília, fahéj, francia vanília. Ezt bele lehet nyomni még a kávéba. Akkor ez ilyen kávétej. És amikor összeállítottad a kávédat, akkor elviszed a pénztárba és kifizeted. De ha nem csak szomjas vagy, hanem ennél is, akkor például itt készülnek a hotdogok. Akkor itt vannak különböző előre elkészített hamburgerek. Ezek ilyen takítónak hívják. Ezek ilyen tésztába be vannak. Ez például csípős marha, csirke és sajt. És akkor ezt itt megveszed, és ha megvetted, akkor utána belepakolod ide a mikróba. Mondjuk a bácsi most pont elbaszta, mert egy alumínium zacskós kaját rakott be a mikróba. Megmelegíted, és utána meg tudsz kajálni. Ezen kívül üdítő, tömkelege. Na, ezt meg akartam mutatni, mert én ilyet ettem már. Ezek ilyen sajtrudacskák. Van olyan is, ami sajtrúd, meg
meg egy kis kolbászrúd egymás mellé csomagolva. Szendvicsek, és ezeket mind meg tudod melegíteni, ha akarod. Különféle üdítők, Kockás bácsi, chipsek tömkelege, tehát itt olyan választék van, hogy az elképesztő. Jó, ezek meg nagyon finomak, csak elég drágák, de nagyon jó cuccok. Ezek ilyen különböző grillezett és kiszárított húsik. Tehát ez például ez pork, ez disznóhús, ez marhahúsi, mindenféle ízbe. Na ez az, ezt akartam mutatni. Mindjárt mutatom. Látod? Slim Jim. 2 darab rúd, beef és cheese. És akkor itt van kis kolbászka, sajta. Általában én ebédre ilyeneket szoktam venni, megállok egy benzinkúton tankolni, amikor motorozok, megállok benzinkúton enni, veszek egy ilyet, mellé egy kólát, tökéletes. Kis adag, nem fúj föl, nem telik el a pocakot, de az éhségérzeted elmúlik. Sörök minden mennyiségben. Amikor itt sört veszel, akkor be kell mutatnod a személyigazolványodat, illetve azt mondják, hogy ha 25 évesnél fiatalabbnak nézel ki, akkor be kell mutatnod, hiába vagy 40. Hát így néz ki egy megálló, ahol mi most csak egy kávét ittunk, mert nagyon fáradt vagyok, vagy mind a ketten fáradtak voltunk. Eddig én hoztam a kocsit, most a Zsifi visz tovább, megyünk le Los Angelesbe. Este már a Hollywood Boulevardon fogunk hepázni. Egy csomó helyen láttunk, és most föl tudom venni, hogy van ilyen lakóbusz, és a lakóbusz mögé be van kötve egy autó, tehát a rendes autó, és az húzza maga mögött az autót. Már egyre közel vagyunk Los Angeleshez, már csak olyan 120 km lehet vissza. És elérkeztünk a Piramis tóhoz, ami igen érdekes jelenség. Remélem látszik majd a kamerán is, bár szembesüt a nap, hogy ott a másik oldalon a hegyek ilyen piramis formájúak. Sőt, vannak ott olyan hegyek, amik le vannak tolva, gondolom az mesterséges lehet, hogy úgy be van vagdos vagy olyan szintekre. De ha itt jobbra megnézzük jobban, majd megpróbálom a videót ránagyítani, akkor látszik, hogy ilyen piramis formájú maguk a hegyek. Hát tegnap este bejártuk Los Angelesnek a Hollywood Boulevardját ismét, vettünk pólót, belecsöppentünk az Aladdin című filmnek a premier előtti bemutatójába, a vörös szőnyegesbe, pontosabban csak a végébe, úgyhogy magát a bevonulást nem láttuk, de ahogy a posztban is írtam, Will Smithnek lehetett érezni az illatát. Ma reggel megreggeliztünk a Dennisben, és kijöttünk ide a kikötőbe, egy érdekes helyre. Itt vagyunk a Queen Mary-nél, ami most már hotelként működik. Hát impozáns. Impozáns vagy impresszív? Ez impozáns. Itt meg van egy lepukkant tengeralattjáró. Megkérdeztük, $30 be lehet menni, és végig lehet nézni az egész hajót. Azt mondta az úr, hogy körülbelül egy 3 órás sétatúra, amíg az egész hajót bejárod. Majd ha legközelebb erre járok, és lesz valami akció, akkor megnézem. Na, kicsit jobban utána járva, ez a tengeralattjáró, ez egy orosz tengeralattjáró. Russian Scorpion nevezetű tengeralattjáró. Történetét nem ismertük meg, de majd utána járok. Itt parkol a Queen Mary mellett.
Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, esetleg iratkozz fel a csatornámra. Itt fönt a legújabb videómat, itt lent pedig az összes eddigi epizódot láthatod. Jó szórakozást kívánok! Hello!